Ormányát égesse. Ormányát. Hát azt szerintem kapcsolnánk ki a tévét. Jó, ez mit lehet? Valami. Igen, anyát jön, azt meglátja. Ormányát. Ember. A fején miért adod rá azt a izét papírt? Hallod? Alatta gyújtsd meg a papírt, alatta. Rabba a papírt és gyújtsd meg alatta. Azért szerintem rohadt büdös lesz. Már ha égni fog. Na most büdös. Rabba alá. Seggem meggyullad. Most ez ilyen büdös már, vagy mi? De ne nyomd hozzá. Azt meg, szerintem ez rohadtul nem fog így lejönni. Ezért meggyullasz. Azt meg. Leég a külső réteg és marad egy csonk. Elefánt csonk. Ebből még sok nem látszik. Ez nehéz. Ne vegyél. Szars látszik Az belőled. pont jó, nem baj. Mikor nagy lesz a tűz, akkor majd látszik. Na most a legjobb világítás. Ezek a papírok nem nagyon akarnak gyulladni. Ez a boríték az tűzálló, hát hogy muszáj megkapja az ember. Akkor rábeszélünk, amíg van egy kis tűz. Azt a kurva, az ott tök jó. Új, lyukat lesz. Beleéget egy lyuk. Lyukas lesz a lába. Na, elég ez már. Fújjon belőle, az mi? Valami nyalkás cucc. Fúj, bazd meg! Az elég gagyi. Kezdőben nagyon számítok rá, és sérüljön meg, akkor lefogom. De így, hogy sérüléssel küzdik valaki, főleg egy ilyen nagy térben... Ilyen felülről tök jó. Tehát így ez nagyon sajnálom a Brandelit. És kimentettük az olaszokat, kicsit szépítettünk, ha bár nem hiszem, hogy az Európa-bajnok ezüstérben kell Ormányát gyújtsátok meg. Ne az ormányát. Jó lesz ez. Bazd meg. Ezt ne rakd föl sehol, mert bazd meg, ezért feljelentenek. Nem, az mindegy, tehát ez egy döntő volt. Itt vannak olyan játékosok, Tudom én. Elefánt, állatvédők. Itt is megy gyújtson meg. Bazd meg. Kurva jó. Ez aztán Jön a guszta. füst, és kurva büdös is szerintem. De mit jelentek fel? Nem mindegy, hogy kerben mit éget az ember? Basszeg, már ég hátul. Vagy mi ez? Basszeg. Mi van? Leég a füle. Menj oda. A sapka. Bazd meg. Ne, olyan lehullik és ég. Bazd meg. Bazd meg, ez ég. Vigyük már hátrébb a cuccokat. Bazd meg. Vegyed már. Ha kapcsolj meg ki hozzá a tévét, most befénylik. Bazd, de meleg van. Hogy gyullad a fa. De rohadt meleg ez az elefánt. És ez egy elefánt volt. Kurva egy lánggal ég, és kurva meleg van. Bazd meg, megsülök. Ezt a... A gyufa. 200 fokos. Azt igen, felerúgja. Fő, hogy én papucsba vagyok. Egyszerűen inkább slagot hoznád. De kurva meleg van, öcsém. Nekem mondod. Hát vagy 150 fok van. A fasz. Lelőtt a lába. Ezt hagyjuk teljesen leégetni? Szerintem jó. És mit csinálsz veled volt? Ja. Öcsém. De rohadt meleg van. Ez elég a meleg. Már néz a szomszéd, Bruce már néz a szomszéd. Azt hiszik, hogy tűz van, bazd meg. Igen, úgyhogy csinálj gyorsan. De kicsit nyisd meg, te szerencsétlen. Öcsém. Segíts már neki, menj oda. Mit, hogy? Akkor átmegyek ilyen, átveszed? Papucsba, hogy? Baszeg, de forró ez is. Öcsém. Hogy lettek a balfaszok? Azt a rohadt. Óvatosan! Basszeg!
Jó, de ne jöjjön ide hátrafelém, köszi. Még jöhet. Óvatosan. Öcsém. Basszeg. Jó. Kapcsolom vissza a tévét, nem látszik semmi. Azt a rohadt életbe, de büdös. Mi volt a vége? Ilyen tök főzelékes fémszag. Hallod, Gyuri, az oltás, az jó lett legalább? Borzasztó. Jól sikerült? Hát fölvettem, de szörnyű. Vasszátok meg, ez kurva büdös. Amúgy ebből nem látszik semmi, már nem azért. Innen, kapcsolat, innen csinálod. Hát várjál, odaadom. Amúgy tiszta forró lett a telefonom. Anyás. Ebből nem látszik semmi. Kapcsolat ki. Ja, hogy? Ez? Ja.